Nagyobb négyen már belekajáltak a fogarakobukat. Igen? Hát olyan szép fehér vagy. Jól nézel ki, igen. Úgy nézel ki, mint az ilyen élő szobra. Kicsit, igen. De a kutyának az orra is milyen lett. Na, ez egy fotót mindenképp. Nyilván az élő szobor. Igen. Ha dobtok pénzt, akkor megmondom. Hát figyelj, amennyi pénz nálam van, sokáig ott ülné egy helybe, azt a... De megpróbálhatjuk. Mennyit kell csiszolnom a házamat? Hát igen, az komoly történet. Kaptál egy pofont tőle? Na, tessék! Még jó a faház, nem? Hát, hogy faház, azt időnként így át kell dolgozni, nem? Megcsiszolni, újra tenni. Hát igen, de a tiédé az... De mi az, el kell csiszolni? Csak a bútorokat szoktam, mert minden fából van. Néha elcsiszolom a széket, meg minden. Sámi. Az nem sámi. Tényleg... Már szoktam csiszolni, hogy Na, én azt most köszönöm. Ebbe a porba hallod. Nem, elég volt. Ilyen műsort csináltok, azt a színpadon kell. Belegített a magába. Azt nem mondanám, de hát... Ide is. Próbálkozom. Koncertünk kéne ilyet. Milyen zenekar? Van három is. Három is. És te milyen hangszeren nyomod? Dobos. Dobos? Újra dobos. És van itt szetted, meg mindent? És hol szoktál próbálni? Akkor nem, az nem gond, mert napon nem hallgatsz. Az emlékszem a zenekarába dobor, az igaz, nem semmi. Ja, van egy rendszer. De azt nem akarom, hogy fotószik dohányzik. Nem. Oké. Okay. Ezzel hozzájárulok az egészség megőrzésedhez. De hát nyugodtan. Figyelj, ennyi por mellé már úgyse számít. Még úgyis csiszolják. Na, simán. Az a gond, hogy filmalom van. Annyira... Hát igen, ahhoz képest, hogy mióta csinálod, nem annyira sok. Nem, és szétvesz a teljesen, bizsereg az egész kezem. Pedig ezt most vettem, hát most már két éve. Hát nem a délbe, hát forog a bizsereg. Két éve állt. Más. Semmit nem kapott? Nem, ami a földön van, azt leégettem, az... az jó, ilyen kátrányos cucca? Nem, vagy csak nem, simán nem megéget? És az nem rohad meg akkor? Japán. Nem veled vittük, vagy a Marcival, vagy kivel, ott vittük bele az izébe, a tóba, a kádba, megmeríteni. Igen? Ki kell, nem a Gyurival, Nézett ennek utána az izé, megégeted, és amikor már teljesen fekete, akkor bele kell rakni vízbe, és akkor mit tudom én, és akkor úgy utána. Meg kell már megszárad, és utána. Azt nem tudtam, hogy vízbe kell rakni. Kérlek egy kicsit. Az itt 10 előtt semmit ég. Vagy igen? Nekem mindegy. Én nem szeretném, jógázol?
Jó, persze. Minden nap reggel, jó. Este? Jó. Hát este is kéne. És melyik fajta jóga ez, mert van egy csomóféle faj. Hát ez ilyen saját. Ja, hogy kiválogattad magadnak a... Te akkor már kened vágod a témát, akkor neked. Hát ez jóga központ. Igen? De majdhogy nem. Szoktak lenni ilyen programok. Hát azt így hívják, hogy jóga terasz. Az a tetej, a felső. Mondjuk árnyékos, akkor ott nem pusztultok el a napon, meg melegbe se. Ez meg csak sima kilátó, és ez meg ilyen gyerekvár. Hát az lenne, hogyha biztonságos lenne, és a korlátok megfelelőek lennének. Ja. Ez is még egy restancia, fontos restancia, hogy a hidat korlátozni, meg ott fönt. És van hozzá minden anyag. A kötélpálya, ahova megérkezik, az is tökre nem biztonságos, úgyhogy azt is meg kéne csinálni, egy ilyen kis megérkező kis platta. Ja, hogy itt át is lehet akkor csúszni, majd, mint egy kalandpark? Azzal a vizével oda lehet megérkezni. Aha. Ez a szék van, ez csak. Mindjárt föl is megyek, azt megnézem jobban. Innen látszik a legjobban. Húsz a végig kamerával. Aha. Csak itt pont szembe tényleg. Hát, elbír. Na. Tehát ezt kéne, ide kéne egy ilyen kis plastot. Aha. Korláttal, meg minden, hogy biztonságos legyen. Lehet, hogy az Áginak kéne szólni, a biztons Áginak. És akkor ez meg ugye a mászófal. Hát itt a Dáviddal, de ő a basszusgitáros utáni. Most lehet, hogy fog költözni egy lány, aki bevállalja ezt a házvezetőnői szerepet, meg a marketingét is, meg mindent, és a jóga terapeuta, meg jóga oktató, meg női köröket tart. És hát bízom benne, hogy neki szívügyévé válik ez a dolog, és így tudja vinni. Aha. Hogy egyedül én nem tudom vinni. Tehát főleg úgy, hogy jössz-mész. Hát ez minden nekem köszön, hogy nem tudom. Ja, nem. Ez úgy van négy zenekarom. Nem, de minek annyi zenekar? Mert szeretnék zenekar. Na jó, de hát... És ezek ilyen aktív zenekarok? Tehát mindnek van fellépése mindenfelé? Nem annyira nagyon, de azért... Akad. Meg gondolom próbálni is kell, meg ez az. Videóklip forgatás, ilyet kiavítottunk a nyáron. Aha. A videóklipünket működtem, vagy is lett. Mi a neve ennek a formációnak? Ennek Lanu. Lanu? Lanu. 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 Aha, Lanu. Ez jelent valamit? Azt jelenti, hogy nekünk. Uh-huh. És héberi. Aha. Nem a jelentőség. Hát figyelj. De jó kis zene, nagyon szeretem. Milyen? Stíl. Ilyen kicsit etnő. Aha. Ilyen lágyabb zene, ilyen spirit. És hol lehet csak ilyen fesztiválon lehet hallani, vagy van olyan, hogy mit tudom én, elmentek valami helyre föllépni, és akkor ja, hát, ilyen évközbeni programok is vannak akkor. Néha beszélszik, csak hát azért nyilván nem megyünk el akárhova. Léte van bázi, ilyenek. Ja, ez a formáció volt A38-on, volt valami? Nem, ez egy másik. Az megint egy másik. Ez az NMR. Aha. Hát azzal is itt egy három koncertünk volt eddig, tehát nem biztos az itt ízekben. Jó, de hát azt is, figyelj, hogyha megadjátok a módját, arra is föl kell készülni, meg ezt is össze kell rakni, nem lehet akárhogy. És akkor így kicsit így leül a hely ilyenkor.
Végülis a nyár lenne ennek is a... Hát a nyár lenne a szezonja. A szezonja. Most örögnie kéne a helynek, csak mivel mi nincs kész, ezért nem csináltam neki se promóanyagot, se semmit. És ja, hogy most restaurációs munka, és kút, aha. Igen. Hát... Vili. Fenntartásos, karbantartásos. Most az őszi hempen találkozó lenne egy határidő. Ami szintén itt van a nyakunkon, tettem. Most semmit nem szerveztem még szinte a dologhoz, jó nem semmit, de el kéne kezdenem. A szervezői munka az meg egy külön feladat. Egy külön, tehát ez az, hogy a csomó dolog, egy külön... Ezt nem lehet menedzselni. És hát nem feladom. Megértelek, igen. Vannak segítségek, néha így beltűz. Hát de nincs az, hogy rá tudsz bízni valami. Igen, aha. Aki mondjuk így a segítőnek uh-huh. Hülye hangzik, de minimum egy ilyen ember kéne. Egy ilyen ember. És plusz még a gyakorlati feladatok, amiket hát, ilyenkor merezik egy hát most az lesz, én azt látom, megfejtések, hogy szépen így, ahogy az irányot fogja a kiszolót, én is így az elkövetkező napokban, amikor van időm, akkor ezt csinálom, és akkor egyszer szakítom. Hát egyszer, igen. Hát ez egy pozitív, optimista hozzáállás. Hát, nem vagyok úgy, hogy ilyen pozitív, azért nem haladok. Kicsi oltár. Ezen ugye egy rakú kene itt, nem tudom ki, ugye. Rakú az a, az ilyen fazekas dolog, nem? Hogy hát ki lehet benne égetni ezt a... Igen, ez egy ilyen japán égetési eljárás. Ezen a fokon. Igen. Felerakja a homokba, és akkor így meg tud rajta így a szín ilyen kiválványot tettem. Aha. Kell egy gázpalat, aztán meg egy ilyen disznókörkülő, és akkor valahogy azon csinálta itt, amit egyszer volt itt ilyen rakú versok. Aha. De hát a kemente itt már. Ja, hogy ezt akkor rakták össze, és ez egy ilyen egyszerűbb sztori. Aha. Azt hittem, hogy ez valami bonyolultabb, vagy ezért megvan a mód. Tényleg vannak egymások. De hát ott belül, tehát ennek van egy ajtaja, hogy ez itt kell lerozzára. Ez itt belül üreges, tehát ez itt nem tudom, van rajta egy nagyobb üte, tetején. Itt álltát van. Fölük itt a ház, aztán meg a kerti dolgok. És miért pont a nagy szénázzú? Hát mert az elemzőt. Hát de mi vonzott benne? Mert én, nekem azért van itt, mert ugye nekem már volt, vagy a nagyszüleimnek, de ha mondjuk így azt mondanám, hogy mit tudom én, tudod, hogy így eszembe nem jutott volna, hogyha keresésben... Hát, én 11 területi gyerek vagyok, aha. Alapvetően Tramkegen kerestem, csak itt sokkal jobbak a pályamaterek, és közel van a városhoz, de még akkor sétáltál, vagy túráztál erre, vagy valami is megláttad? Hát, hogy jártál, tehát egy télen akkor folyamat volt az, ami megtaláltam ezt a telket. Közben több telekbe, meg romházba így beleszerettem, így gondolatban felújítottam őket, aztán végül lejutottam egy olyan telekhez, ami tök üres, tehát teljesen nulláról tudom kezdeni. De ez menő, és akkor eleinte volt több, vagy többet foglalkoztál vele? Akkor meg jobban ráértél, amikor így hát neki... Hát nem volt, kevesebb, kevésbé értem rá, amíg még volt rendes polgári munkám. Mivel? Hát nem mivel? Rendes, azért nem rendes polgári, de... Mivel sikerült foglalkozni? Hát agyelektródokat készítettem. Igen? Mikromechanikus voltam, abból épült ez a ház. Aha. És úgy gondoltad, hogy az már nem... Hát ez egy bonyodalmasabb ügy, hogy én miért nem csinálom már ezt. Jobb, hogy nem csinálom a gerincem miatt is, mert ez a mikroszkópos, ez statikus... Ez nem tett jót a nyakamnak. De milyen jól néz ki ez a kis fa csemete, nézzétek! Hát de kocs. Jó. Szerintem a kutva növesztettem a kodit. Elég volt. Gyerekek, ne porozzátok össze magatokat Iván bácsival. Aztán. Hát nagyon szar, egy szélmalomharc.
De most már van eredménye, tehát azért úgy látszik, hogy, hogy ez valami. Na, de ez nagyon szép, ez így, hogy le lesz kezelve, akkor ez örök életű lesz, mert ez akác. És miért nem kezelted le frissibe? Mert akkor annyi minden más volt, ami prioritást élvezett, hogy... Hogy a konzerválásra nem maradt idő. Aha. Hát úgy voltam vele, hogy majd egybe az egészet is ez. És ennek már sok éve. Óta. Igazából még a múlt tél előtt meg akartam volna csinálni, de aztán már letettem róla, és akkor jött az, hogy tavasz, de hát a tavasz se lett semmi, és itt a nyárnak a vége, ugye? És hát hajt az idő, mert az rohadt. Nem, hát ez az Elf dolog, ez már 2004 óta él. Akkor csináltam először egy nyári ilyen alkotótábort Horvátországban. Másfél hónaposat először. Tök sokan voltak, 136 ember fogadott meg, úgyhogy volt, aki többször is visszajött. Ez kurva jó volt, aztán az 7 évig így működött. Zenéltünk, zsonglőrködtünk. Kalapoztunk, jógáztunk minden reggel. Aztán mindig más helyre kellett menni, mert ugye külföldön csinálni egy ilyet. Feketén tulajdonképpen, mert próbáltam amennyire lehet legálissá tenni azzal, hogy így lejelentem a izéket és a idegenforgalmi adót. Próbáltam így befizetni az emberek, hát utána hát ha ez így az-e. Legálissá tesz, de hát volt, úgyhogy kirúgtak minket egy helyről. És akkor volt egy éjszaka, amit a tengerparton töltött az egész távon. Aha. De miért rúgtak ki? Hát azért, mert teljesen szabálytalan az valakinek a telkén volt, tehát egy ismerős telkén, de hogy ez a horvát szabály. Hát végül is egy tábor volt. Aha. Valahol, amit próbáltam legálisra tenni, mennyire lehet. De igazából nem éri meg a tökölődést, mert ha úgy gondolják, hogy is megszivatnak mellé. Hát ha hibát akarnak találni, akkor úgy is fognak. De azért hét év. Ez szép eredmény, akár még vállalkozásban is, hogy lehet hét év. Gondolom, már se egyedül csinálhatok. Igen, azt is. Szóval az ember így valamit nagyon akar, akkor azt kénytelen egyedül. Az van megcsinálva, amit megcsinálsz a kétkedet. Nem? Nekem ez a tapasztalatom. Tehát most ezt is egyedül valami vissza ez a építőtábor most itt. Elfáradtam. Persze a kivétel az erősíti a szabályt. Igen. Nyilván is. Na de ő elfáradt. De nem is elfáradt. Ja, segítettek? Bontásban. Abban reménykedem, hogy jól lesz, ha találkozom, hogy megvegyünk. Fanszoltam így pénze. Ja, hú, nálam most nincs cash. Nálam van, mert én autót vettem. Ja. Megtartozom is oda. Nem lévünk most, hogy autót vettem is van. Hát nem marad. Tényleg 12 eset ér. Már lebontottuk az elejét, mert átkezdjük a... Ezzel jöttünk most, aminek hiányzik az óra? Na, hát szó. Mi nem most, minden terv van. Nagyon szépen dolgoztok. Azt őket dicsérjük. Ez kutya odú? Ezt a Móli csinálta. Eső lesz, hangyák. Eső lesz, mondjuk akkor a port egy kicsit le.
Hát... Ügyes vagy. Te neked is olyan lett. Az a játszós nadrágod? Nézd el, hogy rányok szemek kétilát. Nem néztem, csak láttam. Nem néztem, csak láttam. Jó. Kenny az összegték. Hát igazából csiszolni kéne előtt. Ja. Most nem érdemes neki kezdeni, mert az is egy végtelen történet. De ez azért nem annyira, tehát ez nem annyira durva szerintem, mint a másik, mert ez még úgy beszívja valamelyest, tehát ez olyan száraznak tűnik. Igen, még ez egyszer le lett a szemmel lenulajozva. Szerintem ez a nagy munka után egy... Hát self-service. Self-service. Lehet érdemes lehet a kezdet most. Nem egy kis pór. Kis fűrészpor. Metallica a koncert Szepultúr volt tegnap. Tegnap? Aha. Komolyan? Hol? Bécsbe. Bécsbe? Mm. Voltam Metallica koncerttel 92-ben. Adon én is ott voltam. Magyarországon? A Monsters of Rock. Ott azt megbeszéltük, ott voltunk mind a kettő. De nem voltál ott az előző zenekarral, kurva jó volt, mert a P-Mobil volt az előzenekar, meg azt szerintem AC/DC is volt. AC/DC volt a főzenekar, és arról hazamentünk. Miért? Megmutáltam az AC/DC-t. Jaj! Nem. Ott durogtak a nagy ágyuk, meg minden. Az előzenekar meg a P-Mobil volt, és óriási nagy felhújt női melleket kellett így boxolni a fejünk fölött, de ekkora, úgyhogy két ember ilyen nagy volt. És azokat kellett így boxolni, és azok mentek a közönség között a fejünk fölött. Dugjatok a 220-ba! Szerintem mi ezt lekéstük, vagy nem tudom. Megvan még a jegyük. Monsters of Rock. Lehet, hogy nekem is megvan. Tehát akkor te is. De emlékszem rá, ilyen nem színes. Cenzúröd. Cenzúred. Cenzúred. Megszólalt a Center Sandman, és akkor az első sorokban. De utána nem is volt nagyon Metallica. Nem. Tehén után jön a Dika, pusztul jön a Metallica. Azt egy barátom csinálta. Ez egy ágy volt, egy francia ágy. A másik felét osztom. Ja, így annak a... Lézzelnál összeraztam más elemmel. Jó, de van. És ezt ott hagytam amikor. Majd úgy vágd össze a videót, hogy professzionálisnak tűnjön a festés technika. Fogászati asszisztens vagyok. Én onnan ismerem a Rékát, a fogorvosi székben. Igen. Te voltál székben. Én voltam a székben, igen. A volt feleségem is fogászati asszisztens. Igen. Akkor dentálhigiénikus is meg minden vagy? Az nem vagyok. Az nem, pedig érdemes megcsinálni. Mert arra mindig. Hát ez igaz. Meg... Hát gondolkodtam rajta, de más terveim is vannak. Egyébként, hogyha elsőre meg lett volna csinálva, akkor sima liba, hogy átjön pár ember, lekenik, tök nem jó. Nem akartam én basztatni ezzel a Gergőt, de köszönöm, hogy mondtad. Így van. Hát tudod úgy, hogy rendesen lekenve, meg beeresztve a fal, meg minden, és akkor utána csak átmész rajta évente egyszer, vagy két évente. Pár, nem is tudjuk, hogy hány évente, 5 év is lehet. Lehet? Az persze, hát anyagtól függ. Az az akár szerintem egyébként, ha 2 éves, akkor már akkor is rossz volt, amikor odaraktad, amiből készült a hinta, mert olyan vastag mélyen vannak benne ilyen rovar, lyukak, hogy az már akkor is fertőzött fa volt, tele volt lyukkal. Hát meg az pont ott van az erdőben, vagy azon a részen, ahol ja, lehet, a környező fák is. 2 év alatt szétrágták szivacsosra? Hát azt nem hiszem, de... Mindenképpen a szíjácsot, a magam ellen beszélek, mert én sem vettem le, de a fáról le kell venni a szíjácsot, mert az alatt vannak a bogarak. És az alatt tudnak a nedvességet találni, és tényleg... A háncsra, igen, szíjács. Vibrance.
Granola. Gergő, itt hagyjam a flexemet? Hát, hogyha jössz holnap, akkor lehet. És hozzak még? Hát aha. Nem tudom, nem vagyok biztos, hogy tudok jönni holnap. A gyerekeimtől függ. De tudod, milyen különbözőnek hagyjuk? Itt hagyom. Mert valamilyen nekem is van, meg talán van még egy-két korongom. De milyen korongban van ilyen legyező? Hát ugyanez, mint ami. Ez nem rossz lán... egyébként ez a legyezős, csak óvatosan kell sík felületen csinálni, inkább nem szabad sík, mert azt abba kagylókat csinálsz. Ez egy régi fényképezőgépre tettél egy digitális hátfalat? Nem, ez egy kurva drága gép. Tényleg? Azt hittem, hogy valami 80-as évekbeli olyan... filmes gép, és tettél bele egy digitális tökre hátfalat. Olyan, meg ilyen nagyon szép kis kompakt dolog, csak... Ez ilyen milliós kép. Nem hülyeskedj meg. De, komolyan. Gyere már, Gergő, ezt nézd már meg. De hát látta aha. Is. Milliós kép. Ja. Nem, állvány nélkül. Ja, az állvány az, ugye ez az állvány, ez mit tudom én, 120. Csak. Igen. Hallod, nézd már meg, hallod, úgy néz ki, mint egy 80-as évekbeli fényképezőgép, amire rátszett egy digitális. Nézd meg, hát jó, de akkor is, még ilyen izék van. Ja, meg van dizájnolva. Nem komolyan 1 millió forint. Jajajaj. Hát, hát én is ezt mondtam, most én is mondom, hogy... Nekem is nehéz. Úgy néz ki, mint egy Leica. Pajtás. Igen. Csak a Sonyt ráraktad, letraszettel. Igen, hát olyan. Nem velük vagyok.